Hello mindenkinek, én Reptile vagyok, és ma a Kingdom Roots nevű játékunk játszani, ami gondolom nagyon sokan ismerhettek. Bármilyen hozzá kezdünk, leveszem a hangokat, mert nagyon hangos. Bár streamben nem tudom, hogy mennyi lesz hangos maga a játék. Meg egy gyors tesztet is. Elég hangos az itt maga a játék, szóval kicsit lejjebb veszem a... Yes, itt is. Jó. Na. Kingdom Roots maga egy olyan játék, ami az nem láttátok, de az Iron Hard nevű... Nem akarom visszahallani. Oké. Na. Az Iron Hard nevű játék stúdió készítette ezt a játékot. Mutatni ez volt az a játék, amivel betoppantak a játékiparban maguk. Még azt hiszem azzal, hogy csak egy játékuk volt, ilyen jönnek az emberkét, dobád le izé, kövekkel, meg ilyesmi. De ez a stratégiai játék, mondhatni ez a toronyvédők címere ez a játék, a toronyvédős játékoknak a címere. A jól emlékes, talán rendesen számítógépre adták ki, ott is egyre online adták ki, úgy online, hogy nem kell megvenni, nem kell vele semmit se csinálni, csak rákereste, hogy Kingdom Roots online, és akkor tudta vele játszani. És azután beindult a franchise, hogy megjelent PC-re ez a verzió, most úgy játszok a Steam-es verziójával, mondjuk úgy, hogy tényleg is a Steam-es verziójával. Akkor mi van még? Igen, mobilokra is megjelent, aztán utána már csak mobilokra adtak ki játékot, és utána adtak ki másokra a játékok. Ha jól tudom, a Nintendo Switch-re is megjelent a második, vagy a harmadik része a játéknak. Maga a játék sorozat jelenleg 4 részes. Annyira van, az első részével játszunk most a Kingdom Rush-sal, akkor van ennek a Fortnite, valami ilyesmi második része. Van az Origin, ami hivatalosan nem lehet harmadik részet nevezni, mert teljesen külön világról van szó. De azt mondják az emberek harmadiknak, és van a Vergent, ahol konkrétan amit az első három részben csináltunk, azt a negyedik részben visszacsináljuk. Aztán most készül nekik egy teljesen egy új játék, ez a... nagyon fura neve van. Mindegy, az lényeg, hogy az teljesen más lesz a szitu, az egy kicsit ilyen steampunkos irányban mennek el, és akkor lesznek a rengeteg, tudjátok, ez a zöld, meg rózsaszín hajú, ezek a kastaréhaj, akkor különböző ilyen szemetek, szemetesekből fognak lövöldözni, meg ilyesmi, amire nagyon kíváncsi ezt, hogy teljesen új játékmechanikát fognak oda beszervezni. Ez a játszó kapsz ilyen kártyákat, csak fejleszed a tornyaidat. Kíváncsi vagyok, hogy mivel nem lesz úgyse online része, mert Kingdom Roots nem az online részről szól, hogy ezt hogyan fogják megoldani, mennyire lesz balancolva. De most semmi hét nem lehet róla hallani. Annyit tudok, hogy az új a Kingdom Roots negyedik részéből megjelent egy új terület, és nekem megvan mobilon az összes játéknek, komolyan az összes is. Örüljünk és tartom, mert egy sokáig itt maradunk, akkor kidob valamiért, nem tudom, lehet inaktivitás miatt. Volt már egy mentésen, de csak próbáltam, hogy jó, ez jó így, az amúgy jó, meg ilyesmi. Rájönjünk egy új game. Na és ott megjelent egy új terület, de úgy volt, úgy játszom az új területtel az mobiloson, és így nem már elfelejtettem, hogy előleg kezdem maga a játék a mobilos verzióba, mert nem tudom, vagy úgy gondoltam, hogy nagyon nehezen ki fogom vinni, nem tudom, 6 vagy 7 pályán már úgy elakadtam, hogy vagyok. Igazából bármiket választhatnánk,
de nyilván könnyű fogunk játszani, mert ismerem magát a játékot, és tudom, hogy így könnyű is nekem, számolom nehéz. Nyilván megvannak így a technikát, hogy mit hogyan kell csinálni, milyen tornyokat kell építeni, hova kell építeni jó tornyokat, hogy értitek, de... Vagy nekem soha nem jött ki jól, hogy maga szerintem az első játéknak a sztori részét, vagyis az alap izéket végig tudtam vinni, de hogy jönnek ezek a izék, hogy jön a hatalmas pók, akkor lesz valahol valami gombák is fognak jönni, a szellemes rész, azok írtó nehezek. A szellemes résznél azon, hogy konkrét a szellemek nem sebződnek csak varázslattal, szóval a nyilak, karm, az ilyesmi már nem ér ellenük. Közben meg jönnek azok, akik ellen varázs damage semmi se ér, csak sima fizikai damage. Szóval nehéz kiépíteni, hogy mit akarsz. Jó. Elmondtam mindent, ami kellett a játékról. Na. És megpróbálom azt csinálni, hogy végre a YouTube visszaadta nekem a izét, a tagságokat, meg a pénzt szereztetek a videóimmal. Végre. És azt tervezem, hogy ezt feltöltöm YouTube-ra majd részeként, ilyen nem tudom, talán egy pálya, egy rész. Mondjuk az első néhány pálya nem lesz olyan hosszú, de amikor mennyi 16-18 menetesek lesznek, azok mennek fél órák is. Na mindegy, kezdjük az első pályával, így itt van egy kis idő leírás is, ez konkrét inkább a tutoriál lesz majd, és van ilyen, hogy Heroic és Iron. Ez csak akkor fognak kinyílni, hogyha meg ezt három csillagosra csináljuk. Azt hiszem, a Heroic az, hogy 6 menet van, és semmi más nincs. Az Iron még az szó, hogy talán egyetlen egy menet van, pontosan az egységed, és egy-két fajta tornyot nem építhet. Tehát itt már a hőse lehet használni. Igen, van a Hero Room, itt vannak a hősök, a legelső hős, tehát a negyedik szinten fogjuk megkapni. A legújabb verziója van meg, szóval benn van az a Hexave, Oni, meg Thor. Elnéztem az alapjátékban mindig időt használtam ez a Winter Songot, mert nagyon jó vajzé, hogy nagyon jó távolság, ami látszik, hogy hát nekem van a legjobb távolsági támadásai. Majd Magnus Spellbane-nek, de vele az a gond, hogy ilyen alacsony szinten még használhatatlan képességei. Így az első részben még úgy lett megoldva ez a szinteződés, hogy elkezd a játékot, a hősök mindig az első szinten kezdenek, aztán egy idő feljutnak a tízesre, és mindig előre van kezdve. A második részben már jól megoldották, hogy igaz, nehezebb őket szintezni, de nem vannak a szintek. Szóval felvisz a tízes szintre, kifejleszed a képességeit, és onnantól lehet könnyen használni. Na, és hősöket nézzük, ugye vannak fejlesztések, azt már idővel meg tudjuk, hogy mik ezek, hogy lehet a DS-okat fejleszteni, a harcosokat, a mágusokat, azok a átéli a bombázókat, mondjuk, hogy bombázók. A metókat, ami nyilván ilyen átéli egész pályás, hosszú a töltési idő rajta, de nagyon sokat sebez, és ez, ami konkrét, ezt mondjuk legelsően kifejleszteni, ez a lakható egységek, azt csinálják, hogy nyilván megtartják az ellenfeleket, nem tudnak tovább menni, és elég gyakran ezt spammelni. Az utolsó azért a legjobb, mert ilyen lunge-át tudnak eldobni, és akkor tudják a repülő ellenfeleket is lövöldözni. Jó, kezdjük az első pályából. Yes. Én ott tartottam, hogy azért visszük könnyen, mert egyébként tudom, hogy nem tudom végigvinni közepesen vagy nehezen, és igazából csak az ellenfelek HP-ja változik. Szóval nem tudja a kis koboldoknak, eleinte nem tudni, talán 10-valány HP-juk van, így könnyen, nehezen még talán 40-re felemelkedik. Így itt van egy kis tutoriál, igazából mit is kell magában a játékba csinálni, így ránézésre meg lehet mondani.
Szia, Léni! Hogy vagy így lassan negyed kettőkor? Igen, végignézhetjük, de elég egy gyétlenül mit kell csinálni. Rákattintani az épületekre, vagy hogy lehet építeni, és épít, van épületet oda. Egyik, itt ilyen, itt mágus, itt meg harcosok. És igen, mutatja az első ellenfelekre a koboldokat, hogy alacsony HP és közepes sebességgel sétálnak. Ó, fantasztikus. Ó, és megvan az első VR, pont nem látjuk, hogy el lehet indítani. Yes. Ennek a koboldoknak 16 HP-jük van. Nem tud nagyon nehezen, vagyis 3 és 42 lenne. Igen, most is mondja, hogy lehet ezeket leidézni, hogy harcoljanak velünk. Nem volt elég idő. Így jó. De most a ház is felítettétek, gondolom még ökkel is a karácsonyfát, és ahhoz nem volt elég. Vagy kívül is van valamit izé. És itt van orkok, van izé alapjáraton lassúak, de van egy kis light armor, szóval egy gyenge páncéljuk. Igen, is leírja, hogy a harcosok és a díjászok ellen van védve. Ó, cseszni felhára. Érdekes gondolat. Igen, mondja, hogyha megfogjuk és rákatunk a zászlóra, akkor megmondja, hogy mert így döntő, hova menjünk az egységek a körön belül. Értem. Ja, onnan Jutsukinak jelenleg a játékot. Ami nagyon tetszik magukban ebben az a játékokban, az a A-Style. Annyira jól meg vannak rajzolva. És ez így minél a további részekkel játszol, annál jobbak. Annál jobban meg vannak rajzolva. A hangok is nagyon el van bent, ó, végig is vittük. Jó, végül. És az első pályának. Hát ő, elvészünk, hogy én otthon laktam, még ott izé Szabolcsba, mindig volt egy nagy hatalmas fenyőfánk ott a kis kertben, a kis ilyen virágos kertbe, és mindig panaszkodtam, hogy mi azt miért nem viszítjük fel, vagy miért nem hozzuk fel. És mindig azt mondta, ha feldíszíted, akkor te is fogod leszedni. És akkor így mindig abban van, hogy jó, akkor nem díszítem fel. Meg itt vannak a fejlesztések, és akkor van olyan, hogy az ígyászok olcsóba kerülnek, a harcosoknak több életük lesz, a mágusok több, nagyobb a range-ük. Lássuk ezt úgy kifejleszteni. Igazából lennek olcsóbb az ígyászok. Jó. Igen, csak nyilván elég nagy volt, még nagyon tüsi is, és akkor így... Jó, hogyha nekem kéne mindent csinálni, akkor én nem deszítem fel. Mondjuk... Kisugomat is, mert szerintem lassan 2 hete fel van deszítve a fa. És ez így január közepéig ott fel van deszítve. Ahogy amit mondani akartam, ez a játék nagyon híres arról, hogy tele van ilyen mémekkel, és nem mémekkel, hanem utalásokkal. Mondjuk van benne mély mutalások is. Itt jelenleg minden látok olyat, de biztos mindjárt találunk egy olyat. Die Hard, talán az. Rexing, mondjuk Dust to Dust, Toxicity, tök vicces dolgok vannak benne.
Na itt az AC/DC zenekar, és ott van. Meg kell jönni 300 ellenfelet ez az elektromos toronnyal. A telefonon a legelső része, szóval mert most játszok, az ingyenes. De most Steam-en játszok, az még nem ingyenes. Ez elég nehéz elmondani, hogy most hogy van ez a játék, mert a régiben, elég azt mondtam a Steam-nek, hogy ez a játék alapjáraton ingyenes volt online. Szóval online tudtál vele játszani, ilyen indie játék volt annak idején. De nyilván mióta eltűnt a Flash Player, azóta nem lehet vele játszani. És ugyanígy volt a kettővel is. A 34. része mobilra jelent meg, aztán Steam-re. Na itt van Orc Must Die, ez egy és egy olyan stratégiai játék, ahol jönnek azok az orkok, és ilyen különböző csapdákat kell felállítani, hogy így legyőz, és hát onnan van végig a neve. Na, a Plant vs. Troll, a Plant vs. Zombiesből van, mint még mutalás. Ez a Skelet Mill, ez az izéből lesz majd a jégkorszakból, mert lesznek jeges pályák is, és ott az lesz, hogy egy kis makkot bele lesz fagyva a izébe, a jégbe, és le kell neked törned a kis mókusnak. Majd eljönünk oda, akkor megmutatom. Ja, igen, nagyon szenvedős. Spore, az is egy játékból van, a Nessie. Game of Thrones, a Game of Thrones-ból van, mint izé. Hogy van magyarul? Trónok harcába mutatás. Super Mushroom, Super Mario-ból. A TMNT, a izéből, a... Kapcsolják azt. A Teenage Ninja Technology-ből. Ugye ez elég nyilvánvaló. Jó, de rengeteg izé küldetés van benne. Véges része szerintem nem fogunk ma még eljutni, mert talán 4-5 pálya van, aztán jön egy miniboss, aztán átmegyünk a jeges részre. Jó, indítsuk másik a izé pályát. Igen, és most felé oldottuk azt, hogy a tornyokat lehet fejleszteni. Elég statika lesz, de nem gond. Ugye ez az ágyus, a Draven bombád, az területi sebzést okoz. Gates van a tip, hogy ha feltartjuk az embereket, vagy az ellenfeleket, akkor különböző tornyon tudják közben lőni őket. A bármilyen közt szét lehet robbasztani, és van is erre egy feladat, hogy ezt megcsináljuk. Jéj! Egyébként maga az a játék készítői csináltak egy nagyon jó mobilos stratégiai játékot, ami nem toronyvédő, hanem rendes olyan ember jó munkát réni. Ó, lehetett hallani egy nagy falkasú nyitást. Írek csak azokat a szövegeket. És így itt vannak a wolfok, ami ki tudják kerülni a közelharci támadásokat. Nagyon kevés HP-k van, de nagyon gyorsak. Lehet úgy spammen, hogy... lehet, igen. Ilyen gyors ellenfelet, mi általában azt kell, hogy fel kell őket tartani, és akkor valamivel le kell őket lőni gyorsan. Jó, nem rémlik, hogy eddig volt benne izé. Ja. Sajnos nem lehet rájuk közelíteni, ami kicsit hiányzik az ilyen játékokból. Rá lehet közelíteni, ilyesmi.
Ami talán még vicces, hogy el vannak általában nevezve az emberkék, például pont eltűntek, mindegy. Ő itt Robin mondjuk, ő itt Wesley, Kovan, Hadrey, azt mondom, ilyesmi neve volt. Úgyis a kobold jön ott. Koboldok meg az ilyesmi, ugye az a nevük, ja. Ja, ugye a wolfok. Igen, ők így szaladnak. Megpróbálok egy kutyásra csinálni, kicsit. Olyan sok pénz van, szóval fejlesztem az izét. Nem ebben van, nem ebben a létben van. Jajajaj, nagyon neki indultak. Azt akartam mondani, hogy nem ebben a létben van. Kérlek, lehet gyorsan indítottam őket, és az így gondoltott. Mindig ez történik, hogy csak indítom elfel a köröket, és a végén már az van, hogy beérnek, mert nem tudja feltartani őket. Ja, az mondjuk az utolsó menet, szóval már mindegy. Na, ebben a részben van olyan, hogy van egy olyan varázs, aki hanem bárányát tudja változtatni az ellenfeleket, és olyan vicces, amikor jön egy repülő ellenfél, akkor a repülő bárányát változtatja el. Kaptunk újabb három fejlesztés. Jönjünk rá itt a meteorra, meg messzebbre lehetnek a régyászok. Mágusoknak legyen nagyobb izéig hatótávjuk. Ja, itt fel is nyíltak, hogy ja, itt nem lehet hős használni. És meg csak izével lehet, a bombázókkal, vagy hátosokkal.